Észak-erdővidéken vagyunk, legészaknyugatibb települése ennek Vargyas. Valószínű Varjasnak nevezték valamikor, de ez csak a szájhagyomány. A hátam mögött a vargyasi református templom látható. Ennek a templomnak a helyén volt egy 19. században épült unitárius templom, amit a Báró család építetett fel, és még a harangja itt is maradt, hátul szépen látszik a templomnak a kertjében a kicsi haranglábacska. A reformátusok ezt a helyet szerezték meg, és amikor itt megkezdték az új református templomnak az építését, kiderült, hogy a helyén vagy a román kor végén, vagy a kora reneszánsz elején már állt egy templom. Megtalálták a templomnak a fundamentumait. Kiásták, sőt egy nagyon értékes pénzleletet is kaptak, valamikor a 15. század elejéről, mivel már a hely, ahova építették, történelmi jelentőségű volt, akkor ismeretséggel felvették a kapcsolatot Makovec Imre Szélesetájon mindenhol ismert műépítész és tervezővel, aki megígérte a vargyasi reformátusoknak, hogy tervező ide egy templomot. Elképzelheti mindenki, hogy mekkora öröm volt. A kő, amiből épült, ez alsórákosi, igen kemény, bázikus bazolt, fekete bazolt, ebből építették meg a tornyát is, és az egész építészetet, mert Makovec beleálmodta esetleg a régi templomnak, aminek a fundamentumát megtalálták, az egyes építészeti stílusait. Így alakította ki az ablakot, a fiatornyot és magát a tetejét is. Mind ilyen egy ragyogó, turisztikai látnivaló természetesen. A gyülekezetnek egy része innen verbuválódott, néha nagy rendezvények alkalmával a szomszédos Székelyszáldobosról is átjönnek ide ünnepségekre, mert Székelyszáldobos lakosai viszont teljesen reformátusok.